Közeleg az új esztendő, egy időpont, ami sokak számára a változtatás apropóját is jelenti. Te vajon készen állsz arra, hogy rendet tegyél odabenn, hogy eldöntsd, meghatározd a céljaid, és változz is abban az irányban? Na hát ehhez tudunk segítségeket ajánlani. Egyrészt az intuíciónak és az ösztönösségnek a technikáit bemutatva és gyakorlatba víve, másrészt pedig a mai világnak azzal az új területével tudunk megismertetni, ami többek közt a mesterséges intelligencia és annak alkalmazása képvisel. Megérzéseid alapján egyébként a gyakorlatban jobb döntéseket hozhatsz. És hogyha ezzel a két témával jelentkezel egy kedvezményes csomagban, ajándékba adunk egy harmadikat, ami pedig az álmok világáról szól. Hogyha érdekel ez a téma, és szeretnél jelentkezni, akkor a csatolt linken megteheted. Az ajánlat újévi akcióként vízkeresztig, vagyis január 6-a éjfélig érvényes. Ha még nem döntötted volna el, hogy mivel ajándékozd meg hozzátartozóidat, vagy akár saját magadat, javasoljuk ezt a csomagot, amivel a mélyebb önismeret és a magasabb tudatosság irányába indulhatsz.